Galamra fel! Az anyám kirilás nyomás. Ez nyitásnak elég volt. Gyalog megyünk tovább, gyalog! A tenger szemhez, távol jelzi. Hegy az úgy van kialakítva, hogy ugyan becsapódáskor beleálljon a célba, de ne menjen mélyre. Ha már autóba kerülni, akkor gondolkodjatok azon, mit lehet ahhoz tenni, hogy egyre kisebb legyen a környezeti terhelés. Véleményt kérek szépen a Lesz János kölesről. Nagyon finom. Finom. A gyűjtés. Gyűjtés. Utána szelektálás, válogatás. Feltöltés. Ja, az lenne, hogy egy uzsonnát kellene összeállítani, helyben termelt árukból gyümölcsök, pékár, növények, amik megteremnek a környéken, úgy hívják, hogy 0 kilométeres uzsonna. Milyen különleges almafajták voltak régebben? Amit itt szívesen termeltek a gazdák, a patul, húsvéti rozmaring, tarka piros, vagy más néven kenézi piros. Na, hát akkor teljesen elforgatjuk, mert addig fordítjuk az iránytűt, amíg be nem áll észak irányba, látod? Azok az ismeretek, amiket kaptatok a fenntartható fejlődésről, azok mennyire voltak nektek újak, mennyire tudjátok szerintetek hasznosítani? Lehet hasznosítani, hát igen, volt új dolog számomra is, de én alapvetően környezetvédő szellemmel élek már, de volt nekem is új dolog. Mindenkit köszöntök a szabadi talantúra részvevői közül. Nagy halász, híres gólyafészkénél, nem tudom, talán sokan tudják, hogy a világ egyik legismertebb gólyafészke közelében állunk most. Afrikás lincsben.